Úgyhogy ezek egyáltalán nem voltak terve. Jobban, de az alapozó az volt terve, meg a Being You-t azt nagyon régóta szerettem volna. Az már így évek óta nagyon régóta szerettem volna. Csak sajnáltam magamtól ezt az összeget. Tehát inkább azt mondom, hogy erre sajnáltam ezt az összeget, mert mondjuk ezt az összeget egy nyaralásba simán befektetem, de hogy én most elmegyek 3 napra, nem volt így a világomban ennyi összegből, vagy ennyiért, és hát azt meg végképp nem gondoltam, hogy én utána alapozó, meg 2 testtanfolyam, ami ugye azért, ha összeadjuk, több millió forint, 4 Én is belegondolok. És ugye kellett még a szállás, meg az étkezés, meg a repülőjegy, meg minden egyéb is, úgyhogy elég jól sikerült, hogy gondolom ez az idején. Igen. És neked? Én is, ahogy belegondolok így, hogy emlékszem, hogy januárban azon gondolkodtam, hogy mit kezdjek, mit csináljak, és akkor január elején jött az, hogy oké, akkor csináljak meg még egy bárszt, mert nekem eddig csak egy bárszom volt, ugye, amivel ugye kezelhetsz másokat, és úgy gondoltam, hogy nekem szükségem van bárszra, ott abban a kis faluban, ahol én vagyok, és hát így feldobtam a labdát, hogy kiad nekem kezelést egy ilyen Facebook csoportba, és akkor senki nem jelentkezett. Aztán így beugrott, hogy hát mi kellene az, hogy én tartsak bársz tanfolyamot, és akkor minél több bárszos legyen, akkor tudunk cserélni, akkor hát és akkor minden is beugrott itt a kis valóságomba. És hát akkor elkezdtem azon agyalni, hát akkor egy bársz tanfolyam, hát oké, ismét leáram, majdnem 60 000 forint, akkor azt spóroljam össze. Hát ugye most egyedülálló anyaként vagyok, úgy voltam, jó, hát akkor összekuporgatom, tudom. Még az akkori pénzügyi valóságomban. Oké, megcsináltam az egyiket. Jó, hát akkor ezt megcsináltam, hogy gyorsan meg kell csinálni még egyet, aztán még ki kell fizetni egy licenszát ahhoz, hogy oktasd. Úgy voltam vele, valahonnan összeszedem rá a pénzt. Úgyhogy folyamatosan abban voltam, hogy teremtsem a pénzt arra, hogy megcsináljuk még egy tanfolyamot. Hát akkor megint kifizettem, ugye, és akkor ugye már megvolt ugye a 3 bárszemi feltétel ahhoz, hogy oktathass. Akkor azon voltam, hogy de majdnem 150 000 forint csak a licenzdíja, hogy oktasd, és ez csak egy év. Erre honnan szedjek pénzt? Azon voltam, hogy meghirdettem a tanfolyamot, majd bejön, nem tudom. Szóval így rengeteg kérdés volt bennem még ez január-februárban, hogy úristen, hogyan szedem össze a 152 000 forintot is. Aztán végül kölcsönkértem, képzeld el, a licenszemre. Kölcsönkértem az öcsémtől pénzt, de azóta kifizette, mert mindig azt mondta, hogy én is mindig adtam neki, most úgy volt, hogy kifizettem, és mondtam neki, jó, hát mondom, pár nap és visszautalom, mondom, bejelentkeznek a tanfolyamon, és akkor visszautalom neki, most adott nekem 150-en, de ugye az Access tanfolyam gyorsan összejön, úgyhogy 8 fő volt az első bársztanfolyamon, úgyhogy nagyon gyorsan visszajött, úgyhogy 8, azt mondja 8 volt, na mindegy. Szóval, hogy így gyorsan összejött rá a pénz, és akkor vissza is adtam neki persze, de az akkori pénzügyi valóság az, hogy úristen, egy nap alatt ennyit kerestem, ennyit be tudok fogadni, és ilyen wow, mint hogyha így az egész minden így kitárt volna. Tehát most, hogyha belegondolsz, egy főre a bársz tanfolyam ugye 114 000 forint, ugye, akik nem végeztek még bárszt. És amikor egy nap alatt be tudsz fogadni több 100 000 forintot, az nekem egy ilyen wow volt az életemben, és szerintem így jött ez az alapozót, beteremtettem a 3 napos, és egyikre se tudtam azt, hogy úristen, ezt hogyan fogom kifizetni, vagy hogy honnan fogok rá pénzt teremteni, vagy hogy honnan jön ez az egész, aztán jött egy csomó lehetőség, aztán egy csomó munkából simán meg tudtam teremteni, de hogy ez januárban szerintem még nem volt az én valóságomban, hogy ennyi pénzt tudok teremteni, és több millióról beszélünk most fél év alatt, szóval, hogy ez ilyen, nagyon ránc ki a hideg, és egyébként, te elismerted már magad? Igen. Ezért, hogy ilyen, wow, elismerés, és hogy nagyon hálás vagyok az Accessnek ezért, hogy kitágította a valóságomat, és a befogadásomat, a hitrendszeremet, a nézőpontjaimat, szóval, hogy ilyen elképesztő. Aztán meg ugye most
utoljára beteremtettük ezt a Rómát, és ott is úgy voltam vele, hogy én nem érdekel, ha a fene-fenét azt is ott leszek, szóval igen, aztán nagyon gyorsan kifizettük a repülőt, a szállást, és hát még ott voltunk Rómában. Hát ott még a költőpénz, ja, hát akkor még voltak problémák itt a bőröndökben, de hát, ja, igen. Szóval igen, minden is. Ugye azt szoktuk mondani az Access-be, hogy ne a pénzügyi valóságod alapján válasz, hanem válasz, és az univerzum majd hozza hozzá lehetőségeket, az pénzt, és akkor így... Hát brutál hálás vagyok ennek az univerzumnak. Tényleg, tehát hogy életemben nem gondoltam volna, hogy ennyi pénzt tudok én is teremteni, és ha úgy észreveszem, de könnyedén örömtelien, és ragyogva tudom ezt teremteni, és igazából élvezni ezt, hogy így tudok, és annyira imádok adni, és az embereknek, és tényleg ilyen könnyed ez az egész. Úgyhogy én, amit ebből az egy évből kaptam, ez valami tényleg a választásaim, a teremtéseim, és tényleg ez a csoda. Ennél már csak szerintem jobb lehet. Hogyan lehet? Ez még ettől is jobb. Mindig ezt teszem fel, mindig ezt a kérdést. Én is. És az a durva, hogy te voltál az egyik ember, aki ugye nyitott egy nagyot ezen a pénzügyi valóságomon, amikor közölted a Being You meg az alapozó után, hogy 2 hét múlva test tanfolyam. Hát oda nem tudom miből, de ott leszek. Én is így voltam, amikor azt mondtad, hogy lefoglaltam a szállást, Jézusom, olyan tegnap beszéltem ezzel a nővel, hogy kimegyünk Rómába, ez már megvette a repülőt, hú, mondom, miből teremtek rá pénzt? Oké, teremtsünk, már kifizette, úgyhogy ki kell fizetnem. Szóval, hogy hú, ilyen brutál. Yeah. Rángatjuk egymást. Kettőnknek a tágítjuk. Következőleg. Szóval, hogy igen, elképesztő, amit így egymással is művelünk, meg szerintem így az életben is, amit így tudtunk teremteni az elmúlt, vagy nem is olyan rég, fél évben. Most úgy belegondolok azt, hogy és ugye májusban végeztük el? Május, június, július, augusztus, 5 hónap alatt? Igen, szóval, hogy 5 hónap alatt több millió forintot kifizettünk azért, hogy itt legyünk. Igen. És hogyan lehet wow. is jó? Igen. Elismerem, hogy milyen ügyesek vagyunk. Elismerem, hogy nagyon jó találtuk vagyunk. És hogyan lehetne ezt még ennél is jobb. Na szóval a római reptéren volt egy olyan, hogy priority bőröndöm volt, és nem priority jegyünk volt. Így elég sok pénzt kellett fizetni azért, hogy kivigyem azt a bőröndöt, meg haza is hozzam. Szóval, igen, de az volt bennem, hogy oké, kifizetem ezt a pénzt, oké, de a 10 milliószorosat kérem vissza, mert mondom, húha! És így olyan könnyedén kifizettem. Igen. Szóval, hogy így bennem volt ez, oké, most elvesztem azt a pénzt, de nem volt bennem az, hogy elvesztem, úgy voltam, hogy oké, majd a 10 milliószorosat kapom vissza, és akkor mit tudok ezzel teremteni, de hát megtanultam, hogy priority-ben Szóval visszafele már priority-vel jöttem, így sem volt olcsó, de ez sokkal olcsóbb volt ahhoz, amit fizettem. De igen, szóval igen. Úgyhogy ez a pénzügyi valóság kitágítása volt szerintem az idei évünk. Jelszava. Igen. Ugye én azért több mint 10 év... Más kocsira költem, az utóbbi 10 évben ugye az önfejlesztés a szenvedélyem minden irányból is, és nem csak az Access, hanem minden más irányból is. Tehát voltam királynő képzőtől elkezdve, tényleg mindenhol, tehát a nőiességemen is nagyon-nagyon sokat változtattam. A nézőpontjaimat törölgettem ugye az Access-szel, akkor volt külön mindenféle pénzügy, meg ilyen, tehát mindenféle irányba ugye önfejlesztek több mint 10 éve. És például a pénznél egyébként annó már 10 éve is ezt mondták, hogy légy hálás azért, hogy kifizethetted mondjuk a villanyóra csekkedet, be tudtad fizetni, mert hogy egyrészt te már előre megkaptad a szolgáltatást, és vagy mondjuk meleg volt, a légkondi szintén ugye villanyon működik, vagy tök mindegy gáz, és akkor azt fizetted ki. A fűtést, szóval, hogy egyrészt előre megkaptad a szolgáltatást és utólag fizetsz, másrészt pedig, hogy légy hálás, hogy
ki tudtad fizetni, és ugye a hála bevonz több pénzt, meg ismerd el magadnak, hogy ugye megteremtetted rá a pénzt. Most tök mindegy, hogy egy 3000 forintos csekkről beszélgetünk, vagy egy 550 000 forintos tanfolyamról, de hogy az elismerés. Ugye a felismerés, hogy tényleg megcsináltam, aztán meg elismerem magamnak, hogy megcsináltam. Én ezt igen, azzal játszottam, hogy amikor kiadtam a boltba a pénzt, Igen, az.